Sziasztok, nevem Karolina, üdvözöllek a csatornámon. Ma Gioacca Elvira Loredana esetéről fogok nektek beszélni. Ez egy román eset, és feliratozva van a videó, szóval ha vannak román ismerőseitek, nyugodtan el lehet nekik küldeni. Gioacca Elvira Loredana 1997. július 10-én született Horezu faluban, Vlcsa megyében. A lány Berbest városában élt szüleivel és két testvérével, Alexandrával, aki 5 éves volt, mikor a lány eltűnt, és Andrejjel, aki 7 éves volt. A lány neve Elvira volt, de mindenki csak Biancának szólította, ez azért volt, mivel az édesanyjának volt egy gyermeke még Bianca születése előtt, és őt ugyancsak Elvirának nevezték, mikor a gyermek viszont újszülöttként elhunyt, az anya ismét teherbe esett, és eldöntötte is, hogy az új babának is ugyanazt a nevet adja majd. Pár héttel a lány születése után elmondta valaki, hogy balszerencsés ugyanazt a nevet adni egy újszülöttnek, mint egy előző elhunyt babának, és ekkor kezdték el Biancának szólítani. Bianca 2007-ben tűnt el, mikor 9,5 éves volt, ekkor második osztályba járt. Későn adták suliba, mivel nagyon kis termetű volt. Az egyetlen fénykép, ami létezik a kislányról, a képernyőn látható, itt első osztályos. Bianca okos és nagyon beszédes lány volt, bátor, és nem szerette, ha a felnőttek nem vették komolyan. Gyakran csintalanul visszaszólt a felnőtteknek, sokan szemtelennek is nevezték emiatt. Nem volt olyan gyerek, akivel ne játszott volna, mindenki a barátja volt. A család 2 lánygyermeke nagyon sok időt töltött a nagymamájuknál, aki Târgu-Gângulesbe élt, ez nem volt messze a család házától, kb. 1-2 kilométerre. 2007. február 20-a kedd. Aznap este Bianca és Alexandra a nagymamánál aludtak. Tudták, hogy másnap reggel vissza kellett menniük szüleikhez, mivel a nagyapjuk kórházban volt, és a nagymama nem akarta a gyermekeket egyedül hagyni a házban. Aztán február 21-e, szerda, reggel Bianca kérte a nagymamáját, hogy vigye magával meglátogatni a nagypapát, mivel a nagymamát egy ismerőse vitte el, ezért nem tudta magával vinni, nem volt elég hely az autóban. Hogy a kicsi ne legyen annyira zaklatott, adott neki ötlet, hogy vegyen magának valami édességet. Bianca nagyon nyűgös volt aznap, nem csak azért, mert nem mehetett kórházba, hanem azért is, mert gyengélkedett. Pár héttel azelőtt vakbélműtéten esett át. Hogy a következőkben mi történt, vitatott. A szülőknek és a szemtanúknak különböző elmondásaik vannak ezzel kapcsolatban. A szülők szerint 10 óra körül Bianca elment a szomszéddal vizet hozni egy közeli kútból, mikor visszaért, a helyi játszótérre ment fiútestvérével, Andrejjel. Aztán 11:30 körül az anya állítása szerint még látta a gyermekeket az ablakból, aztán 1 óra körül hívta őket enni, Andrej vissza is ment a házhoz, de Elvira még nem, mert nem akart enni. 1:30 körül az anya hallotta Elvirát sírni, hogy a többi gyerek nem engedte fel a csúszdára, mondta neki, hogy akkor hagyja ott a gyerekeket, és jöjjön fel enni, de ekkor sem volt még éhes a lány. Ezután az édesanyja nem látta többé lányát. A többi szemtanú vallomás kicsit eltér, szóval a környéken lakók szerint 1 óra körül az egyik szomszéd még látta a lányt a tömbházuknál. Ugyanebben az időben a tömbház fűtője is látta a lányt, sőt megkérte, hogy menjen el, hozzon neki egy üveg vizet a kinti kútból. A kúthoz vezető út a vasútállomás mellett haladt el, és Bianca kapott még 2 üveget az ott dolgozó munkástól. 1:30 körül a lány visszatért a vasúti munkáshoz, és átadta neki a vizet, a fűtőhöz viszont már nem ért vissza. 2 és 3 óra között Biancát a főutcán látták, majd 4:30 körül a tömbházhoz tartozó szemétgyűjtő helyen, ami a játszótér mellett volt. 4:30 és 5 óra között a főúton látta a kislányt egy tanárnő, aki elmondta, hogy már csak 300 méternyire volt Bianca nagymamája házától. Érdekes módon a nagymama is ez idő körül ért haza, 4 óra körül, majd egyből elment a család házához, hogy elhozza onnan az unokákat. Mikor a házhoz ért, csak Alexandrát találta, rákérdezett a szomszédoknál, hogy ők látták-e Biancát, de ezek azt válaszolták, hogy nem igazán, csak korábban aznap. Nem tudjuk, hol voltak a szülők ez idő alatt, de mikor aznap hazaértek, és nem látták egyik lányt se otthon, akkor arra következtettek, hogy a nagymamánál lehetnek, csupán másnap reggel jöttek rá, hogy ez nem volt igaz. Emiatt a félreértés miatt volt az, hogy csupán 22-én jelentették be Bianca eltűnését a rendőrségen. A rendőrség el is kezdett nyomozni, a játszótérről indították a keresést, ahol a család utoljára látta a kislányt, és egy 2 kilométeres részt kutattak át legelőször. Közel 100 ember kereste már az első nap a lányt, átkutattak házakat, garázsokat, temetőket, közeli tavakat. Később a kisiskolások is csatlakoztak a kereséshez. A nyomozás folyamata során kihallgatták az összes embert, aki beszélt a lánnyal aznap, és mindenkit hazugságvizsgálóval. Úgy a szülők, mint a többiek sikeresen teljesítették ezt, bár tudjuk, hogy ez nem sok mindent jelent, hisz a hazugságvizsgáló
nem a legpontosabb módszer. Egy adott pillanatban annak is utána néztek, hogy kik voltak azok, akik ugyanakkor voltak a helyi kórházban, mint Bianca is a vakbél műtétjekor. Ennek a nyomozási szálnak nem lett viszont eredménye. A következőkben térjünk át a pletykákhoz és az elméletekhez, azért nevezem pletykáknak, mivel elméletből kevés van, tényleg őszintén inkább pletykáknak nevezném. Egy újságcikkben azt olvastam, hogy a nagymama a következőt nyilatkozta egy adott pillanatban, bár személy szerint ezt megkérdőjelezném. A nagymama szerint miután kijött a kórházból és elment elhozni az unokáját, mikor a tömbházhoz ért, egy fekete autót látott gyorsan elvezetni. Ebben látta Biancát, aki azt kiáltotta, hogy nagymama, nagymama. A rendőrség azt mondta a nőnek, hogy ez lehetetlen, egy gyorsan haladó autóból nem hallhatott semmit. De a nő állítja, hogy ez igaz, sőt később azt is hallotta a szomszédoktól, hogy az autó már egy ideje a környéken volt. Később egy roma származású nő elmondta a családnak, hogy tudja, ki vitte el Biancát. Szerinte ugyancsak roma származású személyek elrabolták és Olaszországba vitték kéregetni. A nagymama bejárta az egész országot, több templomba is elment, hogy választ találjon, de ezekben mindig csak annyit mondtak, hogy látomásuk szerint életben van a lány, és egy nap majd hazajön. Bár a nagymama soha nem adta fel a keresést, sajnos idén 2023 áprilisában elhunyt. Biancáról ma már csak egyetlen kép létezik, ez az, amit a képernyőn láthattok. A lány világos bőrű, szőke egyenes hajú és kék szemű. Ha bármilyen információtok van a lány eltűnésével kapcsolatban, vegyétek fel a kapcsolatot a helyi hatóságokkal. Minden információt megtalálhattok most a képernyőn. Ha aggódtok amiatt, mivel nem beszéltek románul, nyugodtan írjatok nekem egy e-mailt, és én segítek nektek felvenni a kapcsolatot a hatóságokkal. Bianca 2007-ben tűnt el, de azt hinnéd, hogy az 1960-as években, tekintve azt, hogy alig van néhány újságcikk az esetről, és csak egyetlen kép létezik erről a gyönyörű kislányról. Tudom, hogy kevés esélye van annak, hogy bármikor is megtudjuk, mi történt vele, de nem érdemes feladni, hisz úgy tűnik, hogy legtöbben már feladták ezt a harcot. Remélem, hogy ez a videó az interneten marad sokáig, és emlékeztet egyes embereket, hogy nem feledkezünk meg senkiről. Megpróbáltam felvenni a kapcsolatot Bianca családjával, többször is írtam a fiú testvérének, de az sajnos nem válaszolt. Nyilvánvalóan, ha a család azt szeretné, hogy ez a videó ne maradjon fel az interneten, nyugodtan írjanak, és egyből letörlöm. Ha nincs semmi problémájuk ezzel, azt is elmondhatják, és esetleg készítek egy következő videót, egy részletesebbet, és igen. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnéztétek ezt a videót. Gyertek vissza a következőre is, addig, mint mindig, vigyázzatok magatokra, legyetek jók. Sziasztok!